Az igénylők köre nem változott az új Széchenyi kártya program kapcsán, azonban a hitelkeretben és a hitelcélokban történt változás. Három új termékkel bővült az eddigi paletta. A Széchenyi kártya folyószámla hitel mellett megjelent a forgóeszközhitel és a beruházási hitel, és 2011. január 1-től igényelhetik a vállalkozások a Széchenyi önerőhitelt, amely pályázatokra lesz felhasználható 150 millió forint értékben egy cégre vonatkozóan. Termékenként le van szabályozva a folyószámlahitelnél ott maximum 25 millió forint, az eddig is ennyi volt, forgóeszközhitelnél újabb 25 millió forint, tehát ez mehet párhuzamosan is, tehát egy cég a kettőt együtt is tudja igényelni, beruházási hitel pedig maximum 50 millió forint. Tehát ez jelenleg összesen 100 millió forint, amit egyetlen egy vállalkozás fel tud venni, majd az önerőhitel az szintén 50 millió forint lesz, tehát így együtt a négy termék összesen 150 millió forint államilag támogatott hitel hozzájutásához segítheti a vállalkozásokat, de természetesen nem kell a teljes hitelkeretet kimeríteni, tehát kinek éppen mekkora a hitelre, illetve az árbevétele mekkora hitelt enged, akkor a hitelt tud igényelni. Az igénylés folyamata is megegyezik az eddigi Széchenyi kártyánál megismertekével. Az igénylőlapok kitöltése, kitértésével és a csatolandó papírok beszerzése után a kamarai irodában, tehát itt új helyen az iparkamara irodájában lehet jelentkezni, és innen kerülnek át a kérelmek a bankokhoz. Talán előre érdemes, célszerű előre egyeztetni a bankkal, hogy mégis az a hitelcél, amire magát a kártyát igényelnék, illetve az egyéb termékeket, mekkora hitelhez juthatnak körülbelül, milyen fedezettel, tehát itt ebben lehetnek eltérések, egy kicsit másképp működik ezeken a területeken az új Széchenyi kártya program az eddigiekhez megszokottakhoz képest. Tehát mondom, én tanácsolnám, hogy mindenféleképpen próbáljanak meg előre egyeztetni a bankfiókokkal is, és akkor talán úgy egyszerűbben fog menni maga az igénylés. Ezek a programok nem új vállalkozások beindítását célozzák meg, hanem a már meglévő, működő vállalkozások fejlődését próbálják meg elősegíteni. Nagyobb projektek elvállalását, nagyobb munkák elvállalását, esetleg több foglalkoztatott alkalmazását próbálják segíteni. Gyakorlatilag ezek az új termékek a forgóeszközhitel eszközbeszerzéshez kapcsolódik, tehát számlák alapján lehet lehívni a hitelkeretből a megfelelő összegeket. Beruházási hitelnél ott pedig telephelybővítés, akár építés, illetve nagyértékű gépek, berendezések beszerzése. Tehát ezek azok a célok, amire ez létre lett hozva. A vállalkozóknak érdemes lesz figyelni azokat a Széchenyi terves pályázatokat, amelyek a következő évben lesznek kiírva, mert előfordulhat, hogy azok az új hitelprogramokkal kombinálva lesznek használhatóak.